Mecénás. Művek, művészek, műértők. Műsor a kortárs magyar művészetről, itt a Klubrádióban. Szerkesztő műsorvezető Balogh József. Parallax, meditációk egy sokszínű világról. Ez a címe Máté Tóth András könyvének, aki a Szegedi Tudományegyetem vallástudományi tanszékének a vezetője. És a Parallax című könyvből hadd idézzek először, szervusz, jó napot! Jó napot, szervusz! Hadd idézzek először a mecénás elejére, én Balogh József vagyok, és a mai műsorban erről a könyvről beszélgetünk majd. Szóval Parallax, adott tárgy eltérő nézőpontból történő megfigyelése, a tárgy felől nézve szöget alkot, amit a geometria parallaktikus szögnek nevez. Minél nagyobb a távolság a két megfigyelési pont között, annál nagyobb a szög. A parallax, a parallel, a rokona, mégsem a parallelt, a párhuzamos világokat leíró fogalmat választotta ennek a könyvnek a címéül. Miért? Azért, hogy sokféle nézőpont, sokféle szemszög mutatkozzon meg ebben a meditációs tárgyban, ebben a kötetben? Igen, előre kell bocsájtanom, hogy amit a kötetben olvasható művekkel, kis szösszenetekkel vagy elmélkedésekkel kapcsolatban mondani tudok, az legalább annyira bizonytalan lesz, mint maguk a szövegek. Azért választottam a parallax kifejezést, mert megihletett engem Slavoj Žižeknek egy könyve, aminek ez a címe. És én itt láttam először ezt a kifejezést. Nem vagyok geometrikus, geometriához értő. És ami miatt nagyon megfogott, és azóta se engedett el ez a helyzet, az az, hogy úgy gondolom nem párhuzamos világegyetemek, gondolkodások, érdekek formázzák, vagy ihletek formázzák azt, amit mai Magyarországnak nevezünk, vagy esetleg Kelet-Közép-Európának, ami az én kutatási területem, hanem inkább különálló pontok, amelyeknek van valami törekvésük arra, hogy mégis egymás relációjába kerüljenek, de valahogy a közvetlen relációba kerülés az nem működik, valami közvetítésen keresztül kerülnek össze. Egyik oldalról semmi közük egymáshoz, másik oldalról csak egymás tagadásában tudnak létezni, de van egy harmadik oldal, és engem ez a harmadik oldal érdekel, az, ami nem látható közvetlenül, nem tapinthatunk ki azonnal, amelyikkel kapcsolatban inkább összezavarodunk, amelyik felbosszant bennünket, mert kiakolbólint a szokványos nézőpontjainkból, és ami csupa kaland erotika. Ez az, ami igazából foglalkoztat, és ami parallax, az nagyjából ilyesmit jelent számomra. Ebben a kötetben olyan írások szerepelnek, amelyek az eredeti megjelenésük szerint 2012-13-ban többnyire az Új Ember című lapban jelentek meg. Megrendelésre készülnek ezek az írások, ez egy saját rovat? Nagyon izgalmas számomra, hogy valami változás történt, és ezt a pici anekdotát most szívesen elmesélem, tulajdonképpen életemben először. Én nagyon-nagyon sokáig úgy éreztem, meg talán úgy is volt, ki tudja, hogy a katolikus egyházban Magyarországon valahogy egy kicsit úgy oldalt állok én, vagy a peremen. Nem azért, mert nem éreztem mindig is nagyon fontosnak és lényegesnek ennek az egyháznak a törekvéseit, és nem, mint hogyha nem lennék én is katolikus, és nem lennék katolikus teológus, hanem valahogy úgy alakult, hogy az, amit én úgy láttam, hogy a centrumban van Magyarországon, a katolikus egyház centrumában, hát én ott semmiképpen se találtam magamat. Vagy talán oda szerettem volna kerülni, de senki sem mondta, hogy jöjjek, vagy talán amikor kísérleteztem, akkor azt mondták, hogy most inkább ne jöjjek. De ez pontosan ennyire összetett, mint ahogy nem tudom normálisan megfogalmazni. És akkor egyszer csak az Új Ember katolikus hetilapnak az egyik szerkesztője felhívott, hogy változik a lap, és hogy szeretnék, hogyha én írnék bele. És mondtam, hogy jó, nagyon szívesen. Aztán eltelt egy idő, én kísérleteztem írással, hogy ilyen rövid 3000 karakteres szövegeket írogassak. Eltelt egy pár hónap, ezeket a szövegeket odaadtam néhány ismerősömnek, hogy mondják meg, hogy van ennek egyáltalán füle farka. Azt mondták, hogy elmegy. És akkor valahogy szeptember jött, és újra hívtak a szerkesztőségtől, hogy na akkor kezdjem el küldeni. Jó, mondom, és mi lesz aláírva? Hát mi legyen aláírva? És akkor elkezdtem variálni, hogy milyen rövidítés, vagy valami talányos, ne lehessen rögtön látni az én nevemet. És akkor kérdezte a szerkesztő, hogy és nem lehet esetleg odaírni, hogy Máté Tóth András?
Mondom, hát azt nem tudom, hogy az hogy fogod kinézni, meg hogy tényleg ezt akarják-e. És azt mondja, igen, mi azt szeretnénk, hogy a neved ott szerepeljen. És akkor letettem a telefont, és hát fordult velem a világ. Hogy lehet, hogy csak én gondoltam esetleg évek óta, esetleg évtizedek óta hibásan, hogy itt nincs helye. Persze mindig elérzékenyülök ilyenkor, amikor arról a kérdésről van szó, hogy van-e helyem, vagy nincs helyem, otthon vagyok-e, vagy sem. De akkor ehhez kell egy pillanatnyi élettörténet rész is, mert hogy ez a bent lenni, a margináliában lenni, vagy kívül lenni, vágyakozni, kitaszítatni, befogadtatni, ezek mind olyan kérdések, amelyek az embert akkor is megérinthetik, hogyha nem az egyházával, hanem a családjával, a munkahelyével, a barátaival, a rokonaival. Tehát, hogy ez egy olyan emberi helyzet, ami általános. Ugyanakkor az ön történetében azért ez nem ilyen egyszerű, hiszen nem világi teológusként kezdte, vagy képzelte el a pályáját. Oda léphetünk vissza ehhez a történethez? Persze, simán visszaléphetünk, de mielőtt másik is történetet is elmondhatok hozzá, de mielőtt ezt elmondom, az nagyon fontos számomra, hogy én egyáltalán nem gondolom, hogy az én helyzetem különleges, hanem tulajdonképpen arra jövök egyre inkább rá, hogy hát végül is mindenki így van. Valahogy ez a mi közép-európai nagy közösségünk, hogy valahogy nem az, hogy senki sincs sehol, hanem valahogy azt az érzést tudjuk olyan jól melengetni a szívünkön, hogy valahogy nem szabad nekünk oda tartoznunk, ahova egyébként tartozunk annyira, hogy onnan nem is lehet minket kimetszeni, mert akkor lenne igazából a nagy semmi. Na, mindegy, az én kis privát történetem az, hogy még a Kádár rendszerben kispapnak jelentkeztem 1975-ben, és akkor aztán 1982-ben pedig hát ilyen rendőri ügyek miatt a bulányi katolikus mozgalomhoz tartoztam, én Bokor mozgalomhoz viszonylag ismert, és akkor onnan hát kiebrudáltak, és hát azt, amit én nagyon-nagyon komolyan vettem, és nagyon szerettem, azt hirtelen a fennálló viszonyok között nem tudtam tovább csinálni. Ez végül akkor nem jelentett igazán törést számomra, mert hiszen mindannyian jól tudtuk, hogy nem szabad a katolikus egyház, nem szabadon intézheti az ügyeit, hanem hát az állam pórázán van, ahogy ezt egy jezsuita mondta, megírta annak idején. Hanem az igazi konfliktus, vagy nem is konfliktus, hanem az igazi diszonancia érzés az akkor keletkezett, amikor megtörtént a rendszerváltás 90, és akkor utána haladt tovább a kiépülése, vagy elindult nagy elánnal a katolikus egyház normális működésének a kiépítése gazdaságilag, jogilag, személyzetpolitikában, és így tovább, és valahogy ebben én is, és sokan mások is komolyan vették azt, hogy a nyilvánosság arra való, hogy kimondjuk a dolgokat. Viszont nem, lehet, hogy túl fiatal voltam, vagy túl bohó voltam, vagy elővigyázatlan, vagy nem tudom micsoda, de lényeg az, hogy ezekből a kimondásokból aztán egy kicsit az a látszat keletkezett, hogy kóruson kívül énekelek. Hát a kóruson kívül éneklésnek például a meditációk leírása az egy olyan formája, ami egyszerre tanítás, példa, a gondolkodás megosztása másokkal, elsősorban azzal a közösséggel, akit a lap reprezentál, akiknek szól, vagy itt a tudós is beszél. Az új embernek a váltása az arra irányult, hogy egy bizonyos réteget próbáljon megszólítani. Mert a szerkesztőség azt vette észre, hogy az a pozíció, amit a lap betöltött a katolikus sajtópalettán mondjuk 1990-ig, az egy ilyen exkluzív, egyedülálló pozíció volt. Mindennek az új emberben kellett megjelennie. Vagy szóval odafér be, ez volt az egyetlen. Már ilyen jellegű hetilapként, és aztán hát majdnem az egyetlen. És akkor a váltásnak az volt a lényege, hogy egy olyan réteget próbálnak megszólítani, akik már nem csak a családi hagyományok révén katolikusok, hanem egy döntés után. Azt hiszem, ez volt az ok, ami miatt a szerkesztőség hívott, hogy én is írjak oda. És úgy gondolom, hogy ez a váltás, ez valamit kifejez abból is,
ami úgy egyáltalán is Magyarországon vagy ebben a térségben történik, kísérlet arra, hogy ne úgy lássuk a dolgokat, ahogyan azt megszoktuk látni, és ahogyan ez a szokványos, vagy megszokott, begyakorlott, rutinizált látásmód fenn is tartja azokat a körülményeket, amelyek egyébként már nem annyira jellemzőek ránk. Mecénás. Művek, művészek, műértők. Műsor a kortárs magyar művészetről, itt a Klubrádióban. Szerkesztő-műsorvezető Balogh József. Parallax, meditációk egy sokszínű világról, Máté Tóth András professzor kötetéről beszélgetünk. Ezek az írások, amely a meditációk egy sokszínű világról alcímet viselik, így egybegyűjtve kötetbe néhány héttel ezelőtt jelentek meg. Mást mutat, mint a heti megjelenésben? Másként kell összeépíteni egy ilyen könyvet, amikor újra dolgozik az ember a már megjelent írásaival? Volt egy segítségem a kötet összeállításánál, Turai Gabriella, egyik kedves tanítványom, és elég sokat gondolkoztunk arról, hogy tematikus csoportokat próbáljunk megalkotni, vagy pedig nem. Vagy egy időrendi közlést közöljünk. Mivel azonban a szövegek tulajdonképpen ugyanarról szólnak, de mindegyik másról, és az, hogy mikor melyik jelent meg, az a szövegek megértéséhez gyakorlatilag nem tartozik hozzá, nem szükségeltetik. Ezért aztán azt a megoldást választottuk, ahogyan a Google Drive névsorba rendezi a szövegeket, hát akkor maradjon ez a névsor. Betűrend helyesebben. Mi ez az ugyanaz, amiről ezek az írások szólnak? Hát azt szeretném, hogyha az olvasók ezt megtalálnák, mert én csak érzek valamit, ami engem nagyon foglalkoztat, és egy kicsit bízom benne, hogy ez ezekben az esszékben, vagy tárcákban ez megtalálható. Ez az ugyanaz, ezt egy metaforával szeretném szemléltetni, ez az ároknak a metaforája. Az árkokról úgy gondolkodunk általában, hogy azok elválasztanak bennünket. Nyaranta, mikor kisfiú voltam, a keresztanyáméknál nyaraltam Üllőn, és ott a ház mentén volt egy nagyon mély árok, és mindig figyelmeztetett bennünket a keresztanyám, hogy vigyázzunk, ne essünk bele az árokba. Igen, de az utcának a szemben lévő oldalán lakott a Pali, és a Palival akartunk mindig játszani, és ahol át lehetett menni az árkon normálisan, az egy kicsit messze volt, hát mit csinál a gyerek? Ugrik át. És nem volt olyan könnyű átugrani a kis Andriskának akkoriban az árkot, és hol belecsúsztam egy kicsit, de úgy rendesen nem estem bele egyszer se. Persze aztán a Pali jött, és akkor a Pali meg onnan errefele ugrott az árkot, ez jó játék volt. De az igazi nagy felfedezés az volt, amikor azt mondtuk, hogy most ne az utcán, ne a járdán, meg ne szaladgáljunk erre-arra, hanem akkor most az árok legyen a játszótér. És akkor, hát hogy úgy mondjam, leereszkedtünk abba az árokba, ahol békák voltak, eldobott cigarettás dobozok, akkor még volt cipőkrémes doboz is, és így tovább, és az árok, ahol átvezeti az átjáró alatt a vizet, akkor oda is még mi befértünk, és a legizgalmasabb játékaink voltak, és utána a keresztanyám az árokban kellett, hogy keressen, hogyha nem talált az udvaron belül. Szóval valahogy az foglalkoztat nagyon, arra keresek nem megoldást, hanem kifejezéseket, hogy azt próbálom szóvá tenni, hogy az, ami elválaszt, abban van az összetartozásunknak a titka. Egy másik nagy élményem is van, amiről azt hiszem, hogy ebben a kötetben nem írtam, az a bécsi tanulmányaimhoz kötődik, ahol nekem különbözeti vizsgákat kellett letenni, hogy egyenértékű legyen a magyarországi végzettség a kintivel, hogy aztán utána ott doktorálhassak. És az egyik különbözeti vizsgát egy Ószövetség tudósnál, elég nagyok közé tartozik, Georg Braulik professzornál kellett letennem, és hát kiadott egy csomó könyvet, amit meg kellett tanulni, és az egyik könyvnek az volt a címe, egy Zsoltár részlet, hogy asztalt terítesz számomra, ellenségeim szeme láttára. És akkor ő nagyon szépen kidolgozta azt, hogy a zsidóság, amikor a babiloni fogság után visszakerült különböző módokon Jeruzsálembe, hogy újra kellett építeni a vallást, újra kellett építeni a társadalmat, újra meg kellett ismerni és meg kellett érteni a törvényt,
és egy olyan közegben kellett ezt megtenni, ami már nem a régi dicsőséges Jeruzsálem volt, a dávidi Jeruzsálem, hanem egy olyan közegben, ahol soha nem lehetett többé a zsidóság teljesen önálló, vegytiszta egész. És mint minden nép, és persze mi is így vagyunk, és sok más kis történelmi viharaiban hánykolódó, bozontos nép így van, ellenségei között van. A pokol mások a privát életben, és mindenki ellenség, aki nem a mi nyelvünket, nem a mi kultúránkat, nem a mi hagyományunkat, nem a mi törvényeinket követi, szereti, fogadja el. És akkor az isteni ötlet a zsidóság akkori felfogásában, és az akkori próféták isteni ötlete, Ezdrás, Nehemiásról van szó, elsősorban az volt, hogy az ellenségek és közöttünk lévő térben az Isten egy olyan asztalt terít, ahol mind a kettő oda tud ülni, és valamit tud falatozni. De ehhez az kell, hogy az ember vagy meg legyen szabadítva, vagy képes legyen megszabadulni, vagy valamilyen sorscsapás ítélje arra, hogy elveszítse azt, amiben van, amiben megszokta, ami jön úgy zsigerből. Enélkül nem lehet kikecmeregni azokból a kötelékekből, vagy bilincsekből, vagy logikákból, amik ezt a nagyon merev és egyértelmű én itt vagyok, te ott vagy helyzetet fenntartják. A gondolkodás, az írás, a meditáció alkalmas arra, hogy modellezze saját magunk számára és mások számára ezeket a szituációkat? Képes az írás megteríteni az asztalt? Pirinszky írta egyszer, hogy a Szentírásnak, az evangéliumnak, ami a keresztény világ számára a legfontosabb könyv, vagy könyvek, könyvcsomag, könyvtár, hogy azoknak törékenyek a szavai. És a zsidó gondolkodásban nagyon mélyen gyökeredzik a cserépedény és a széttört cserépedénynek a modellje. Töredékes, ahogy Pál apostol is mondja, töredékes a tudásunk, töredékes a látásunk, a szavak töredékesek. Nem tudom igazából, hogy mire képesek. Én is kíváncsi vagyok rá, hogy mire képesek ezek a szavak. Elég sok szakmai szöveget kell írnia annak, aki professzornak megy. És azok biztos alkalmasak valamire, de azok mégis egy szűk szakmai közeg számára íródnak, és ha szerencséje van az embernek, vagy egy-egy szöveg jól sikerül, akkor talán ott meg is értődnek. A beszélt szöveg, ahogyan most is érzem, hogy beszélek, ez pedig tényleg igaz rá, hogy elszáll a szó, felissza az éter. Most ezek a meditációs szövegek, zárójelbe teszem, nem vagyok nagy barátja a meditáció kifejezésnek, de nem baj. Szóval ezek a szövegek, igen, ez lett az alcím, kiadói gondolat, és nagyon örülök, hogy jobban értenek hozzá, hogy mit kell egy könyvborítójára írni, mint én. Szóval lényeg az, hogy ezek a szövegek, én esszét, tárcát mondanék inkább, ezek meghívók szeretnének lenni. Abban bízom, hogy aki mondjuk este, amikor lefekszik, és van még ereje 3000 karakterre, akkor mikor becsukja egy elolvasása után a könyvet, akkor egy kicsit még úgy elnéz a takarója fölött. És akkor ott történik egy pillanat, egy kicsi kis szünet, mint ami a nagy zeneművek előadóit a leginkább kitünteti, hogy a szünettel tudnak jól bánni. Most akkor történik egy kis szünet abban, amiben egyébként gondolkodik az ember, és amiben zakatolt egész nap, és aztán utána oltja le a villanyt, leteszi a szemüvegét az orráról, és akkor remélem, hogy álomba szenderül. Álomba, de valószínűleg egy olyan álomba, amely reggelre aztán újra építi, vagy újra elkezdeti az emberrel ezt a gondolkodást, vagy meditációt. Máté Tóth Andrással beszélgettünk, a Szegedi Tudományegyetem vallástudományi tanszékének professzorával, tanszékvezető egyetemi tanárral, a Parallax című most megjelent kötetéről. A bencés kiadó adta ki ezt a kötetet, ha már az előbb dicsértük a kiadót, akkor említsük is a nevét. Hamarosan folytatjuk a beszélgetést, immár belelépünk a könyvbe és az írások terébe. Máté Tóth András teológus valláskutató a vendégem itt a Mecénásban, és a Parallax című kötetről beszélgetünk. Ahogy átnéztem és elolvastam ennek a kötetnek a tárcáit, fejezeteit, azt vettem észre, hogy nagyon is hétköznapi címek vagy kérdések merülnek föl. Tavasz, szilveszter, ösvény, olimpia, nagypéntek, és ahogy lapozom, persze becsúsznak ilyen címek is, hogy konzervatív, vagy kezdet, tehát a
A hétköznapi megszokott kifejezések mellett a katolikus gondolkodás és vallás teréből, a szakmából, a tudományból is érkeznek pillanatok ezekhez az esti pillanatokhoz, meditációkhoz. Hol van itt az összekötő kapocs, a nagyon hétköznapi és a nagyon elemelt között? Éppen ennek a megteremtése, ezeknek a kapcsolatoknak a kifejezése, az erről való gondolkodás többek közt az egyik tétje a könyvnek. Az előbb egy kicsit fitymálkodtam a meditáció kifejezés kapcsán, most mégis azt mondom, hogy meditáció. Biztos mások is, akik próbálkoztak így írogatni, nagyjából úgy érteni fogják, hogy amikor azt mondom, hogy ihlet. Ezek a szövegek minden vasárnap készültek, és készülnek a mai napig reggel 7 és 9 óra között. Tehát ez az az idő, amikor, hogy úgy mondjam, jól tervezetten ki akarom tenni magam a meglepetésnek. Olyan barátom, aki nálamnál sokkal több ilyet írt, és nagyon nagy tekintély számomra, mondta, hogy ő neki az életében a rendet sokáig azt tartotta fenn, hogy egy bizonyos lapnak szintén hetente írni kellett egy tárcát. És akkor ezt nagyon megértettem, és azt is megértettem, hogy voltaképpen ez a bizonyos ihlet írja igazából a szöveget, hogy valahogy, mivel én nem vagyok szakember az ilyen jellegű szövegek írásában, ezért én bennem nagyon minimális a tudatosság, amikor ezeket írom. Hanem inkább azt mondom, hogy elkap valami. És valahogy úgy adódott, én is úgy látom, hogy úgy adódott, meg látom, hogy milyen címek alá rendeződtek ezek a szövegek, valahogy úgy adódott, hogy ilyen nagyon hétköznapi, nagyon egyszerű, nagyon lecsupaszított momentumok, tények, látványok voltak azok, amik mentén beindult ez a valami. De talán a szakmát is okolhatom, hogy ez így alakult, ugyanis a vallástudomány, meg a kultúrtörténet világosan látja, hogy azok a vallások váltak klasszikussá, amelyek a leghétköznapibb eseményeket, dolgokat, tárgyakat tudták feltölteni valamilyen olyan tartalommal, amiből inspiratív eligazodás válhatott évszázadok múlva is. Most egyáltalán nem gondolom, hogy ezek a szövegek, akár egy év múlva se gondolom, hogy olyan izgalmasak lesznek, de a vallási szövegek olyanok, hogy kőről beszélnek, kenyérről beszélnek, pohárvízről beszélnek, fényről és sötétről, vagyis tehát az emberi alaptapasztalathoz fűzik hozzá a maguk metafizikai, nagy távlatokat ígérő és nagy mélységekbe leereszkedő, nem is mondom talán, hogy üzeneteiket, hanem azt mondom inkább, hogy értelmezéseiket, etoszukat. Szóba került már az a hely, ahol vagyunk, mert hogy a kutatási területe térbeli részére azt mondta, hogy vallástudomány, kultúrtörténet Magyarországon, illetve ebben a közép-kelet-európai térségben. Nos, mit és hogyan írják le ezek a munkák, ezt a teret, amiben vagyunk? Milyen ország ez? Úgy érzékelem, hogy... Mármint a könyvből kiolvasható persze. Ország. Igen, nem fogok, végre egyszer nem fogok a mikrofonba szociológiáról beszélni. Tehát úgy látom, hogy a szövegekből egy olyan ország rajzolódik ki, amelyikben a meglehetősen mélyről fakadó és barátságos tisztelet határozza meg azt, hogy hogyan tekintünk a dolgokra. Egy olyan ország, ahol egyébként pont ennek az ellenkezőjéről szokás mindig beszélni. Én mégis valahogy úgy érzem, hogy a nyilvánosság előtt is teret kaphat, vagy teret kapjon az a tapasztalatunk, hogy vannak emberek, akik a buszon átadják a helyüket, nagyon aranyosak az álmos, borzos kisgyerekek, akik a nehéz iskolatáskával görnyednek azon a buszon, és irgalmatlanul humoros tud lenni, amikor a háziasszony biciklizik hazafelé, és durdefekti el ezt a bicikliének, és egy oltári nagyot tanyázik, és kifolyik a tej. Tehát úgy veszem észre, hogy miközben teljesen emberi, teljesen úgy nézünk ki, mint az emberek, és úgy is viselkedünk, mint az emberek, mégis valamiféle
szükségállapot miatt rászoktunk arra, hogy bizonyos acsarkodásokat folyamatosan megismételjünk. Valahogy úgy alakult, hogy nem tudtuk még megszokni azt, hogy egészen oldalra tudjuk helyezni, egészen félre tudjuk tenni. Bent tartjuk, nem jutottunk még el odáig, hogy bent tudjuk tartani a lakásban a szemetesládát is, de ne tegyük mégis a szemetesládát az étkezőasztalnak a tetejére, vagy esetleg a nászágyunknak a közepére. Lehet azzal vádolni, és örülök is neki, hogyha ezt a vádat megkaphatom, hogy struccpolitikát lehet kiolvasni a szövegeimből, mert aki Magyarországon tisztességesen gondolkodik, annak nagyon sok kifogásolni valója kell, hogy legyen azokkal kapcsolatban, amiket mindannyian tapasztalunk. És azt mondom, hogy jogos ez a kritika, de valahogy szeretném fenntartani a műfaji szuverenitásokat. A zsoltárok között vannak átok zsoltárok, és vannak szerelmes zsoltárok is. És azt hiszem, hogy nem jó arra kötelezni Dávid királyt, hogy csupa átok zsoltárt írjon, miközben egyébként éppen szerelmes is, vagy esetleg éppen olyan vallásos, hogy még a szerelménél is vallásosabb. A másik, ami engem nagyon-nagyon foglalkoztat, talán nem véletlenül, a teológia miatt is van ez, az az, hogy Magyarország egy olyan ország lett, ahol a közbeszédben a kereszténység főnév, illetve a keresztény jelző nagyon sajátos értelmet kap. Azt tapasztalom az egyházon belüli viszonyok valamelyes ismerete alapján, hogy nagyon sok katolikus Magyarországon úgy érzi, hogy ellopták a termék nevét, hogy a politika ellopta a kereszténység és a keresztény kifejezést, és egy olyan termékre ragasztotta rá, aminek nagyjából semmi köze ahhoz, amit kereszténynek vagy kereszténységnek nevezünk. Azt hiszem, hogy ebbe végül is szakmai kötelezettség is van, hogy egy teológus beszéljen úgy a kereszténységről, mint ahogy a kereszténység beszél magáról, és ne legyen kész bárkivel tangózni bármilyen placon. Értem ez alatt tehát, hogy nagy a kísértése a nyilvánosságban az egyházaknak ebben a térségben arra, hogy a fontos helyekre kerüljön, a fontos emberek mellett tudja magát megmondani, hogy óriási, hosszú történelmi hagyomány ez. Ugyanakkor azt is látjuk, hogy nem mindenkivel szabad hallgatni ezekre a zenékre, amik fő tendenciákat kell, hogy kijelöljenek. Nyilván érzem én is, hogy most ez nagyon bonyolultan sikerült ez a metafora, de egyszerűen szólva azt szeretném mondani, hogy szerettem volna megfogalmazni azt, hogy mit jelent a kereszténység szakszerűen, de nem szakszövegben. Választhatunk esetleg egy olyan írást vagy részletet, ez lehet, hogy most így váratlan, ami akár a hangot, akár a parallaxot megmutatja, azt a látásmódot, azt a világot, amit Máté Tóth András képe visel ebben a kötetben? Most csak véletlenül nyílt ki a Fátyol című szövegnél, tehát inkább átadom a választás lehetőségét. A tét most csak annyi, hogy nem azt kértem, hogy a kedvenc szöveg a legjobb vagy a legerősebb, hanem valami, ami megkarcolja, meg simítja ezt a teret, amiről éppen az elmúlt percekben beszéltünk. Megpróbálkozhatunk, kicsit megszeppenve vettem most a kezembe ezt a kötetet, biztos más is így van vele, hogy azért amikor a gyerek megszületik, akkor még kell jönni egy következő fázisnak, hogy azt a várva várt, nagyon sokszor elképzelt gyereket, amit végül is bizonyos értelemben mi alkottunk, hogy azt azért megismerjük. És mivel a gyerekünkről van szó, ez a megismerés egy olyan folyamat, aminek nincs vége, ha még nincs végünk. Az Ami összeköt című szöveget választanám. Nagy kérdés az, hogy Dürkheimi kérdés, vagyis mégis szociológiai szinte. Ja Istenem, igen, de a Dürkheim olyan szociológus volt, aki a főművét mégis vallásszociológiában írta. Na, annyit mondok csak, hogy Dürkheimnek az volt a nagy kérdése, hogy alakul ki az, hogy az emberek, akik egyébként individuumok, mégis meg vannak róla győződve, hogy társadalmat alkotnak. Hogy születik a társadalom? Én úgy érzékelem, hogy ebben a térségben, amelyet kutatok Kelet-Közép-Európában, minden
társadalomnak, minden országnak, nemzetnek, népnek, etnikumnak, én nem tudom minek, mindegyiknek az a nagy kérdése, hogy akkor hogy leszünk mi. És ezt a kérdést teszem fel, hogy ami összeköt. A folytatásban kerül sor ennek az írásnak a felolvasására. Most tartunk egy rövid szünetet, aztán Máté Tóth Andrással folytatjuk, aki az Ami összeköt című szövegét olvassa majd föl. Máté Tóth András vallástudós Parallax című kötetéről beszélgettünk a mecénás 3/4-ében, és az utolsó negyed előtt arra kértem, hogy egy szöveget válasszon ebből a kötetből, ez következik most. Az első válasz arra, hogy mi köt össze, a hagyomány, közös nyelv és kultúra, amely évszázadokon át egyfajta folyamatossággal természetessé tette, hogy egy-egy kultúrkör társadalma összetart. Az összetartás azt jelentette, hogy olyan magától értetődőségekkel rendelkezik, amelyek elég alapot biztosítanak ahhoz, hogy a társadalom eltérő érdekei megjelenhessenek, de magát az egészet ne szakítsák szét. A hagyomány és a vallás szorosan összefügg ebben a szemléletben. A vallás képezi a hagyomány fő erejét, ugyanis annak megalapozását összekapcsolja az ember fölötti erőre történő hivatkozással. A második válasz az érdek. Az adott társadalom megélhetésének, konfliktuskezelésének és fejlődésének érdekrendszere. Az érdek ebben az összefüggésben nem a szeretet vagy a szolidaritás ellentéte, hanem éppen ellenkezőleg annak az alapja. Az ellen érdekeltekkel szemben alkalmazott védővámok és más megkülönböztetések, valamint a saját közösséghez tartozóknak nyújtott különböző kedvezmények rendszere érdekelté tette a társadalom különféle csoportjait az összetartozás fenntartásában. A harmadik válasz a nemzet, amely részben a hagyományt jelenti, azzal a különbséggel, hogy a hagyomány megengedi a különböző etnikumok egységét, míg a nemzet az eltérő etnikumokat kirekesztve jeleníti meg összetartó erejét. A nemzeti hagyomány hősei, dicső eseményei, közösen elszenvedett tragédiái és az ezekre történő rendszeres és rituális emlékezés elsősorban az érzelmi összetartozást erősíti. A társadalom integritása és a hozzávaló ragaszkodás közös nemzeti szimbólumokban artikulálódik, melyek címerekben, zászlókon, intézményeken vagy pénzérméken mindenki számára láthatók. A negyedik válasz a központi hatalom, amely olyan törvényeket hoz és foganatosít, melyek a társadalom tagjait belekötik a közösbe. A hatalom fogalma ebben az összefüggésben nem erkölcsi, hanem a társadalmat irányító erők központját jelenti. Ilyen mindenféle politikai formációban létezik, nem csak a diktatúrában, hanem ugyanúgy a demokráciákban is. A központi hatalom jogszerűsége és, tágabban, társadalmi elfogadottsága alapulhat valamely uralkodóház öröklődésén, valamely külső hegemónia kinevezésén, vagy éppen demokratikus választáson. Korunkban mind a 4 választtal kapcsolatban egyszerre találkozunk az egyetértők és az egyet nem értők közösségeivel, és ezek föloldhatatlan konfliktusaival egyazon társadalmon belül. Így nem csoda, ha a múltból és jelenből fakadó válaszok után egyre nagyobb keletje van a jövőből fakadó válasznak, amelyet úgy hívunk remény. A Parallax írásai ebből a jövőből jönnének inkább? Vagy a remény attribútumát veszik magukra? Úgy remélem, hogy minden ihletett írásnak olyanból fakad az ihletettsége, ami még nincs jelen, és az ihlet révén születő alkotás teszi valamennyire jelenné. Hogyha az ihlet felemelő, nem biztos, hogy az írás is felemelő lesz, de ha az ihlet felemelő, megindító, alkotásra serkentő, akkor, és a mű elfogadható minőségű, akkor megmarad az ihlet által megjeleníteni kívánt és a megjelenített közötti diszkrepancia, különbség. És ezt fogalmaznám reménynek igazából. Valahogy mindenki azért ír, meg azért szólít meg valakit, meg azért megy el valahová, mert számít arra, hogy megértik, felfogják, oda talál, megtalál, és akkor érdemik, akkor nagyobb, akkor élettel teltek a kapcsolatok, hogyha a találkozás nem oltja ki ezt a reményt. A legrettenetesebb dolog az, amikor az emberek úgy beszélgetnek, hogy legyinteni kell, hogy igen, ezt már tudjuk, ezt már ismerjük. Amire rálegyintünk, hogy ezt már ismerjük, az már kész.
az egyrészt nagyon szerencsés dolog, mert rutinok nélkül nem tudunk együttműködni, és a félszavakból értjük egymást kultúrája, aminek persze nagyon szép mítosza van, főleg a múltra vonatkozóan, igen, de nem. Azt látom, hogy a mára vonatkozóan már fél szó sem kell. Már elég egy nézés, már elég egy kötőszó, már elég egy ajaklebigyeztés, és akkor már értjük egymást, ez így is van, és talán nem is baj, hogy így van, ami a nehézségeinket, a gyomorgörcseinket, a kiabálásainkat, meg a gazdasági helyzetünket okozza, az talán éppen az, hogy ezeknél az ajaklebigyeztéseknél és magától értetődőségeknél megáll a történet, és nem lép tovább. Nem jön ki az árukból, nem lép oda az asztal, az ellenség szeme láttára terített asztalhoz. És a kereszténység, meg persze más vallások is arra törekszenek, vagy azzal járulnak hozzá konstruktív módon, vagy képesek konstruktív módon hozzájárulni a társadalomhoz, és a kultúrának a fennállásához, és a nemes értető dimenziók megerősödéséhez, hogy tematizálják azt, ami még nincs itt, de lehet. Ki terít? Ki lép az asztalhoz? Hol van ez az asztal? Hogyha a görög pillanatot veszem, akkor ugye a szimpózion, meghívás lakomára, ezek a motívumok végighúzódnak nem csak a kereszténység történetén, hanem az ókortól kezdve a vendégség, a házigazda, a szereposztások, akár a magánéletben, egy vasárnapi családi ebédnél, a mennyegzőnél, a tornál, a temetésen. Mind együtt vagyunk, ahogy említette az előbb ezt az ajakbigyeztős, rálegyintős, ismerjük, tudjuk dolgot. Nekem az rém lett föl, hogy olyasmire bigyeztünk és legyintünk, amit vagy nem akarunk tudomásul venni, vagy valójában nem is tudjuk, és valahogy a butaságunkat leplezzük ebben az áll egyetértésben, mert nem akarunk a dolgok mélyére hatolni. Ezek persze csak az én töredékes megfejtéseim, de konkrétan szó szerint kérdezem, kinek a dolga? A tanítók dolga, az egyházi emberek dolga, a világi emberek dolga, a politikusok dolga, a munkás dolga, a szegény dolga, a gazdag dolga, az ifjúságé, a jövőjé. Ki fogja ezt az asztalt megteríteni, és ki hív meg másokat? Ezek az írások semmiképpen sem szeretnének vállalkozni arra, hogy szerepeket osszanak. És a szerzőt is úgy ismerem, hogy erre nem mer vállalkozni. Azonban az a kérdés, nagyon-nagyon lényeges kérdés, hogy kiteríti az asztalt. A vallási hagyományok azt a döbbenetes tapasztalatot, hogy vannak asztalok ott is, ahol az ember nem számítana, és nem az orosz rulett pisztolya van az asztal közepén, hanem ehető étel, közösen elfogyasztható dolgok, azok valamilyen transzcendens lény megnevezésével jelölik meg az aktőrt, az ágenst, aki cselekszik, aki megteríti az asztalt. Ebben az előbb idézett Zsoltárban asztalt terítesz nekem ellenségém szemelátára. Nyilvánvaló, hogy a mindenható az asztalt terítő. Azonban az nagyon lényeges, hogy a vallások a történelemben alakultak olyanná, a történelmi tapasztalatok valamiféle reflexiója kohójában kovácsolódtak a vallások mély belátásai, Isten nevei, összefüggései, parancsolatai. Nem az égből pottyantak a vallások, hanem emberi tapasztalatokat fejeztek ki, és fejeznek ki a mai napig is, az új vallások is. Vagyis tehát nekem az az állításom, és a tapasztalatom is, hogy vannak közös asztalok, amelyeket nekünk magunknak, kis embereknek, nagyobb embereknek, intézményeknek sikerül megteremtenie. Egész Kelet-Közép-Európát az jellemzi, hogy a felelősséget a hatalmon lévőkre szoktuk ruházni. Ruházni vagy hárítani? Nagyon helyes. Azt kellett volna mondanom, hogy hárítani. Igen. És a szabadságot maximálisan magunknak vindikáljuk, úgymond alatvalóknak, és még a demokratikus jogi értelemben demokratikus, nehezen, de demokratikus viszonyok között is még mindig a hatalom körül forog minden, és ezek a szuverenitások, lehet azt mondani, hogy ez a polgári társadalom jellemzője, hogy szuverenitásokra képes, mert megvan a tőke, és lehet vittyet hányni a kormányra,
Nos, most a tőkekiépülés korszakát éljük, és biztos, hogy vannak is nagyon sok ember van, és ismerek jó párat, akik megterítenek asztalokat különböző szép módokon, amik esetleg azok számára, akik nem ülnek oda, vagy nem tudnak odaülni, nem annyira szép módok. Igen, ez így van. Ez így van. Minden országban így van, Magyarország is normális ország, Magyarországon is így van. De a legfontosabb, amit szeretnék mondani, az az, hogy van egy képességünk mindannyiunknak, de a családjainknak is, meg a munkai kollektívának is arra, hogy valamit elhatározzunk. És én azt hiszem, hogy ezek az asztalterítések, ezek elhatározásokból fakadnak. Sem nem csodát várni, sem nem mástól várni, hanem abban hinni, hogy a jó szándékú elhatározásaink megteremtenek meglepetés közösségeket is, nem csak előre kiszámítható közösségeket is. Ez az én reményem, és a Parallax, ott kezdtük, két egymástól független pont, igen, egymástól független pont, de egy közös pont mégis összeköti őket, amelyik másik síkban van, vagy másik dimenzióban van, vagy másik oldalon van, vagy nem azon az egyenesen van, egy közös pont. És azt hiszem, hogy minden erőszak spirált egy külső pont tud csak felszabadítani, és a benne lévő dinamikát konstruktívvá alakítani. Ahogy egyik óriási matematikus is mondta, ő is a Bécsi Egyetemre járt, mint én, hogy a rendszerek csak kívülről érthetők meg, a rendszer önmagát nem értheti meg. Akkor úgy vagyunk kívül megértők, hogy közben részei vagyunk a rendszernek. Én is választottam búcsúzóul egy szöveget, mindjárt meg is találom. Könnyű lenne összeraknom az életem, ha tudnám az elutazás napját. Egy utolsó mentést a gépen, még egy posztot a Facebookra. Megadni a számlaszámok kódjait. Beírni a postafiókra az örökös távollét üzenetét. Még egyszer kezet fogni, megölelni, szememet végig siklatni a szobán, az öreg bútoron, gyermekeimen és társamon. Ha tudni lehetne. Ez a Szilveszter című írásból választott szöveg volt. Mi úgy tettünk most Máté Tóth Andrással, a Parallax című kötet szerzőjével, mintha tudni lehetne azt, hogy mi a dolgunk és mi a szerepünk itt a világban. Máté Tóth András volt a vendégem, köszönöm szépen, hogy beszélgethettünk. Köszönöm szépen a meghallgatást. A teológus valláskutató Parallax című kötetét a Bencés kiadó adta ki, Meditációk egy sokszínű világról. Meditáltunk a mecénásban. Köszönöm a figyelmüket, köszönöm munkatársaimnak a műsor elkészítéséhez nyújtott segítséget. Búcsúzik a szerkesztő, műsorvezető Balogh József. Legyen szép napjuk, viszont hallásra. Klubrádió. Tények, vélemények.